Hello, Gabim! Jó, meg egy rossz hírem. Ó, Istenem! Nem lehetne, hogy csak a jó hírrel hívják föl? Mi a rossz? Hát beleálltunk a földbe az appal, a külső monitorunkon is leállást éreznek, de nekem sem meg. Csak nem tudom, mi van, összehívtam a fejlesztőket, meg üzemeltetőket, hogy üljük össze és nagyon gyorsan nézzük át. Ha van kedve, akkor csatlakozz bent az irodában. Ja, hát ez úgy érzem, hogy nem kert kérdés. Jó, figyelj, itt vagyok most a padellen, megyek akkor, jó? Gyere, Barnus! Hello, uram! Mi a helyzet? Kicsit előbb ide értünk, mert most, hogy már nincs árvízhelyzet, kés a vajon. Úgy át lehet jönni a városon. Hogy vagy? Jól vagyok, nagyon motivált vagyok ma reggel is. Nagyon örülök neki. Mi meg baromi feszültek, és egyben motiváltak. Zsigmond elmesélte Barnabásnak, hogy az app hirtelen összeomlott, és fogalmuk sincs, hogy mi okozta. Tudsz valamit az egyetemekről? Meg az Ambassador programról? Persze, ketté is választanám gyorsan. Egyrészt az egyetemekkel folyamatosan egyeztetünk, konkrétan olyan nagy az érdeklődés, hogy egyszerűen már az év hátralevő részére gyakorlatilag mindjárt betelik a naptár. Illetve a másik oldalról pedig ugye van az Ambassador, vagy mondhatjuk igazából affiliate programnak, igen. És gyakorlatilag meg átestünk a ló túloldalára, mert olyan nagy a jelentkezés. Jó, de várj, az affiliate-eknél, tehát azoknál a felhasználóknál, akik kvázi csak be akarnak hozni egyetemen kívül, a nagyvilágból be akarnak hozni usereket azért, hogy ezért mi fizessünk nekik. Tehát ugye az affiliate-nek ez a lényege, mert nem biztos, hogy a nézők tudják, tehát az affiliate-nek az a lényege, hogy alapvetően az ügyfeleink, a felhasználóink kaphatnak egy kódot, amit bárkivel megoszthatnak, és hogyha valaki azzal lesz felhasználó, akkor az, aki azzal a linkkel rendelkezett, azzal azt a linket küldte el az ismerőseinek, akkor azért cserébe mi ugye fizetünk neki, hogy ő hozott nekünk egy felhasználót, ez az affiliate, és akkor a nagyköveti program, az pedig az oktatási intézményekben, tehát a nagyköveti program az oktatási intézményekben egyfajta a YOLO AI-nak egy kinyújtott keze, tehát hogy ők valamilyen szinten YOLO AI periférián dolgoznak, nem? Tehát hogy ők, ha nem is alkalmazottak a YOLO AI-nak, de a YOLO AI-t képviselik egy adott oktatási intézményben, az azért más. És igen. Akkor én azt gondolom, hogy az affiliate-et azért azt ne húzzuk meg szigorúbbra, cserébe, hogyha azt mondod, hogy a nagyköveti program, és akkor erről is már a számokat légy szíves küldeni. Tehát ha a nagyköveti program az tényleg sikeres, ami azt jelenti, hogy sokan akarnak nagykövetek lenni, ugye akkor viszont azt tényleg nézzük át, mert azért a nagyköveti program és nagykövete a YOLO-nak nem mindenki lehet. Oktatási intézményekhez kötött stratégiát kell kialakítani 1-3-6 hónaposat. Én ezt így tudom elgondolni, vagy elképzelni. Amikben vannak egyébként edukatív jellegű programok, vannak különböző szórakozással kapcsolatos támogatások, tehát hogy suli bulik, meg egyetemi napokat támogat a YOLO, és nyilvánvalóan ezt a nagyköveteken keresztül fogjuk megszervezni, pontosabban ők fogják akkor megszervezni. Rendben. No, figyelj, srácok, nézzük meg a legfontosabb hibánk. Egyrészt, hogy a regisztrációnál nem tudnak tovább menni a fizetésen. Tamás, nézd meg, hogy mi van az alkalmazásról, ott nem megy tovább. Én nézem a backendet. Oké, indítok egy új vásárlást, nézd. A logokat nézd az alkalmazásból. Igen, csak jó, ahhoz, szuper. Oké, ahhoz kell egy vásárlás. Blanka, AI logokat látod? Gyere, innen menjünk hozzá, nézzük a logokat, mert a backenden is egy csomó error van. Hihetetlenül pörög. Mert a backenden azt látom, hogy itt a vásárlásnál nem mennek át a logok, de szerintem ez befolyásolja az AI-t is, mert üzenetek sem mennek.
Jó, nézem. Ja. Én azt láttam, hogy eléri a fizetési csatornát. Te mit látsz a backendben, neked mit meghívja? Hello, éppen szét vagyunk csúszva, láttam, hogy egy csomóan nem tudnak fizetni, de az AI-jal is van valami gond, van nálad, Mizu? Kipörög a Basz meg! Jó, kipörög a log is, nagyon jó, oké. Szóval most nem tudsz igazából segíteni, meg kell oldani. Attila, légy szíves, kezdj el éles kártyával regisztrálni, mert kipörög a logunk itt az oldalon. Okay. Úgyhogy, hát jó pár felhasználónk lett, és egyszerűen ezzel a terheléssel nem bír el se az Amazon, kipörögnek a logok, timeoutok, gateway timeoutokat kapunk, ilyesmik jönnek. Gyakorlatilag használhatatlan a felhasználók nagy részének az alkalmazás. Jó. Úgyhogy most egyőre hagyj egy kicsit, köszi. Nem tudsz rátenni limitációt, hogy mennyi jön le, csak az utolsó pár százat. De mutasd meg, hogy mennyi. Ez. Ez a felhasználó szám? Hát ez mind regisztrált az elmúlt, próbálna regisztrálni az elmúlt órákban, igen. Oké, de mennyi lett, amennyi regisztrált? Úristen. Na, de ne azokkal foglalkozunk, hogy sikerült, hanem azzal kell. Majd, jó, oké. Broken pipe, passza. Te mit látsz? Broken pipe. Na, srácok, a következő dolog történt. Jelenleg egy warroomba ülnek bent. Ugye jelenleg sem megy az alkalmazás, és a miértje az azért van, mert egyszerűen túl lett terhelve a rendszer. Nem voltunk erre felkészülve, mi arra voltunk felkészülve, hogy 500-1000 felhasználónk lesz az első 24 órában. Most néztem meg, 19 000-nél is több felhasználó jött az elmúlt 24 órában. Ez valami elképesztő. Cserébe nem bírták a rendszerek, az infrastruktúra nem erre volt felkészítve, se az AI, tehát most a srácok próbálják az összedőlt rendszert újraépíteni. Minden egyes perccel felhasználót veszítünk, minden egyes perccel pénzt veszítünk, ezt ők is tudják. Na ilyenkor van az viszont, amikor nekem, aki az üzletet képviseli, be kell fogni a száját, és hagyni kell őket dolgozni, és bízom benne, hogy minél előbb végezni. Hajrá! Barni! Mi a helyzet? Látod már a számokat? Látom. Az oldal megtekintés több mint 52 000 24 óra alatt. Most mondta a Gábor, 19.200 jár a felhasználó szám. Ilyen, olyan gyomorgörcsön van, ezt nem tudom elmondani. És meg akarom nézni egyébként, hogy mennyi a fizető felhasználó, mert ugye azért van a demo csomagunk. $14.832 ember fizetett elő, ami mindjárt meg kell néznem, hogy be is könnyeztem, komolyan mondom. Mert ugye 3 platformunk van, és azt majd szűrd már le nekem, légy szíves, hogy hol használják, meg mennyit használtak, meg mennyi az oldalon eltöltött idő. Én most nézem itt a platformot. 3 platform közül az Android a legkevesebb, utána a weboldal, és utána az iOS-en töltötték le legtöbben. És az összeg, ugye, mert ugye van a Stripe-on lehet fizetni, illetve külön az iOS-en és külön az Androidon, ugye pont ez, ami pár nappal ezelőtt derült ki. 51.330.000 forint. 24 óra alatt. 51.300.000 forintot kerestünk. Hát ez bejött. Ez be. Hát... Ezt azért a nézőknek is megmutatom. Azt gondolom, hogy erre most büszkék lehetünk. Te számítottál erre? Nagyon nem. Nem mi? Nem.
Tehát tök őszintén itt azért beszélgettünk, azért én bíztam valahol benne, hogy pár ezerre le fogják tölteni, de... Voltak elképzeléseim, de... De meghasonljon a rendszer. Majdnem 20 000 ember letölti 24 óra alatt. 14 000 vásárló, 50 millió forint egy nap alatt. Hát azért az... Most nyomok egy Gábort. Na nem már. Bólogatok egy kicsit jobbra-balra, az bruttó 50 millió. Jó, bruttó 50 millió, oké, akkor... Értem, menj. tényleg nagyon zseniális, de azért... Jó, oké, de mivel nem csak tisztában. Magyarországon töltötték le, ezért az nem 27%-kal számolunk, átlagosan 20%. 20-22, jó, állapodjunk meg ebbe. Így van. Akkor az már annyira nem jó? De így is zseniális eredmény, csak ne tájékoztassuk félre a nézőket. Jó, nem, bocsánat, nem tájékoztatjuk félre a nézőket. Tehát igazából 50 millió forint bejött, amiből 20-22% az áfa, nyilvánvalóan még nem látjuk az OpenAI-jal kapcsolatos költségeket, illetve nem látjuk még Churn rate-et. pontosan a churn rate-et, tehát hogy ugye letöltötték ennyien, de hányan lesznek azok, akik mondjuk az első hónapban visszamondják az előfizetésüket, de hát azért ez így is zseniális, nem? Nagyon. Hát Én figyelj, nagyon-nagyon boldog vagyok. több mint 1 millió megtekintés a különböző social media platformokon. Ez valami elképesztő. A médiában a különböző cikkek, tévéinterjúk mindenhol megjelentek. Nagyon jók vagyunk. Nagyon-nagyon büszke vagyok a csapatra. Na jó. Azért ennyire ne legyünk eltelve magunktól. A következő pár nap, a következő pár hét az kritikus, és most arra kell fókuszálnunk, hogy a következő időben hogyan tudjuk megtartani a felhasználókat, és milyen olyan funkcionalitásokat, milyen olyan tartalmakat tudunk nekik adni, amiért hosszú távon a platformon maradnak. Na. Már ennyi. Menjünk. Hello, Gabim! Tizim, segíts már nekem, mitől pirosít minden a monitoringon? Mi a franc történik? Mi történt? Mitől van ennyi ügyfél? A regisztrációs folyamat beállt. Nem tudom, valami kiment ma az abba. Vagy a influencer kampányban valami ma kiment, azt tudom, de nem tudom, hogy csináltak a Marciék. Jó, mindjárt áll a többi része is a rendszernek, mert ezt nem fogja elbírni. Már láttam a response time-okat, hogy mennek az égig. És akkor nem megy. Várjál, kipróbál, várjál. Ez itt nagyon durva. Jó, hát megnézem, hogy most mi van, mert megnézem, hogy nálam megy. Skálázni se 5 perc lesz ezt a rendszert, tehát az is kell legalább egy pár óra, még felskálázunk. Csináljátok, de közben meg már az a baj, annyira el fognak fáradni már a fejlesztők, mert jó, akkor figyelj, akkor próbáljuk meg ezt most megoldani, és akkor holnap erről beszéljünk, valami, tényleg nekem is áll az egész. Jó, akkor figyelj, akkor valahogy majd nem tudom, majd akkor csináljunk erre egy timeline-t, hogy akkor mi hogyan megy ki, és akkor figyelni kell, hogyha kimegy valami nagyobb kampány. Mondjuk, ha hozzáteszem, ez egy jó hír, hogy akkor több ezer felhasználó jön, csak akkor a nap végén nem bírja az alkalmazást. Nem, ez nekik szar élményt, ja. Jó, szóljál a srácoknak, jó, és akkor én is itt vagyok, akkor végig Slack-kel, meg minden, jó? Köszi, ciao. Hát, srácok, nem megyünk haza. Pontosabban én otthon vagyok, de ti nem mentek ma haza. Petikém. Az van, hogy tényleg, ha úgy teszel ki egy ilyen alkalmazást, hogy az nincs kitesztelve, akkor ezzel állandóan szívni fogunk. És tök őszintén, nem voltam még én se ilyen piacon, nem voltam B2C piacon, tehát nem tudom, hogy kell és mind kell. Mi ugye csak B2 Enterprise-ba dolgoztunk eddig, tehát mi is tanuljuk ezt az egészet. Jó hír az, hogy jönnek a felhasználók, a rossz hír, hogy baromira nem stabil ez az egész, szóval maradunk, ameddig maradunk, jó? Te meg nem tudod megfogni. Bocs, egészségedre. We like that.